Köszönöm szépen, azt hiszem a hosszas taps annak szól, hogy ők nagyon örültek, hogy megismerkedtek ezzel a sok számmal, és majd a díjátadás után lehet dékán helyettes úrral ezekről bővebben is beszélgetni. És most rátérünk mai ünnepségünknek az igazán fontos céljához, az okleveleknek az átadásához, és én kérném rektor urat és a kuratórium elnökét, Pakucs János urat, hogy fáradjanak ide az oklevelek átadásához. Tehát 2016-ban a Pro Progresszió és az Egyetem közös díjában részesül a Békés Csabai Andrássy Gyula Gimnázium és Kollégium, a díjat átveszi Marcisz György, matematika-fizika tanár. És ő nincs. És nem jelezte, hogy nincs, de azért a taps jogos. Igen. Most a Békés Csaba mi számunkra azért fontos, mert a Műegyetemen szoktuk azt is vizsgázni, hogy az első éves hallgatók az ország melyik régiójából jönnek, és bizony Békés megye az nem a legfelgatottabb területeink közé tartozik. De meglátogattuk őket, tehát találkoztunk velük. Díjban részesül Budapest 5. kerületi 5-ös József Gimnázium, és a díjat átveszi Zupáné Fila Edit tanárnő. Díjban részesül az Eltert Refort Ágoston gyakorló gimnázium, a díjat átveszi Regele György tanár úr, de ő sincs. Díjban részesül az Érdi Vörös Marti Mihály gimnázium, a díjat átveszi Buttinger Dániel földrajz természetismeret tanár úr. Elismerésben részesül a Győri Műszaki Szakképzési Centrum Jedlik Ányos Gépipari és Informatikai Középiskolái és Kollégiuma, Fúrján Gergely igazgatóhelyettes úr veszi át a díjat. Elismerésben részesül a Kaposvári Táncsics Mihály Gimnázium, a díjat átveszi Vámos László tanár úr. Elismerésben részesül a Miskolci Herman Otto Gimnázium, a díjat átveszi Teplicki István tanár úr. A már emlegetett Óbudai Árpád Gimnázium is elismerésben részesül, a díjat átveszi Besnyöné Titter Beáta. Elismerésben részesül a Székesfehérvári Teleki Blanka Gimnázium és Általános Iskola, Szabó Gábor igazgató úr veszi át a díjat. Díjazzuk a Tóth Árpád Gimnáziumot Debrecenből, a díjat átveszi Hoci Tibor tanár úr. Valamint díjazásban részesül a Váci Szakképzési Centrum, Boronkai György Műszaki Szakközépiskola és Gimnázium, mind a Mihály tanár úr veszi át a díjat. És én kérném, hogy a nyertes iskolák egy pillanatra álljanak föl, hogy a csoportkép elkészülhessen rektor úrral, illetve a kuratórium elnökével. Az alapítvány az elmúlt 8 évben több mint 100 középiskolát részesített díjazásban, ezeket az iskolákat meg is látogattuk. És kérném államtitkár urat is, hogy álljon a csoportképbe. Amíg a kép készül, addig tájékoztatom önöket, hogy az iskolák díjazása 400 000 forint iskolánként.